És ott áldogáltam mellettük, így beszélgettünk, és hát nem látták, hogy rajtam nincs kötél. És amikor a második partinak is elindult az elölmászója, akkor mondtam, hogy akkor én elindulok, és így akkor mi? És a Fitzroy? Fitzroy az a következő túra volt, ami 2010-ben volt, és akkor 2 hónapra mentünk ki, és sokak szerint talán azóta se, de előtte is 10 évig nem volt olyan rossz szezon. Folyamatosan vihar volt, és rossz volt az idő. Akkor jött ki hozzánk Földes Andris is. Ilyen sokadik próbálkozásra sikerült vele együtt megmásznunk egy kis csúcsot, a Fitzroy vonulatnak a legkisebb. Újságíró Földes Andris? Fitzroynak a legészakibb, legkisebb csúcsára így sikerült fölmennünk. Ott is ilyen rettenet mennyiségű hó, meg zúzmara, meg minden közepette. És már úgy voltunk vele, hogy hát ezt a szezont, ennek így vége. És a túránk utolsó 2 hetében láttuk, hogy jön egy időjárási ablak, és akkor megpróbálkoztunk a Fitzroyra a Supercanaléta nevű úttal, ami egy Fitzroynak a nyugati oldalán egy hosszú kulár, és fölötte ilyen 1000 méternyi szint, tehát mászol egy ilyen kulárba, és utána még, hát ugyan még 600-650 méternyi sziklamászás van csúcsig. És hát az első próbálkozásunk, mert érdekes módon belefért 2, az úgy ért véget, hogy 2 amerikai srác, Hayden Kennedy, aki már nem él, meg a Jason Crook voltak előttünk. Ők 2008-ban voltak először, mint mi, és ez volt a második túrájuk oda nekik is. Hát így nagy lendülettel mentek, kicsit fiatalosan, egy kötéllel. És az volt, hogy már a sziklamászásnak is a nagy részén túl voltunk, de a Fitzroynak a gerincét gyakorlatilag ugyanolyan vastag zúzmara borította, amit nem szokta, csak itt a sok rossz idő miatt, mint a Torre vonulaton szokott lenni, és egyszerűen nem lehetett megtalálni a repedéseket. Tehát most csak egy 30-40 centi zúzmara volt a falon, de itt kóvályogsz egy nagy hegyen, és nem tudod, hogy hol kéne másznod, még ha megtalálnád, lehet, hogy előásnád, de akkor is tele van jéggel, gyakorlatilag nem tudtunk fölmászni. Ők is visszafordultak, és hát szerencséjükre mi 2 kötéllel másztunk, úgyhogy így tudtunk leereszkedni. Azért az a 1300-1400 méternyi ereszkedés úgy egy olyan úton, ahol a standok nagy része a nagy hó miatt el volt fedve, azért nem volt egyszerű. Hát hogy csináltatok standot, amiből ereszkedtetek? Vagy hát miből ereszkedtetek vissza, ha nem voltak standok? Hát van, ahol egy hevedert raksz egy ilyen sziklatűre, és akkor abból ereszkedsz. De... És azokat ott hagytátok? Hát azt ott hagyja az ember. Akkor fáj az ember szíve. És érdekes módon visszajöttünk a faluban, és azt láttuk, hogy megint jön egy jó időablak, és hát reméltük, hogy az alatt leolvad ez a jégréteg, és hát be is jött. Tehát még egyszer fölmentünk, még egyszer ugyanazt végigmásztuk, és akkor sikerült feljutni a csúcsra. Az első próbálkozásnál bivakcuc nélkül mentünk, tehát úgy terveztük, hogy a Cerro Torres hasonlóan, hogy non-stop fölle megmásszuk. Ugyan ahhoz, hogy visszaérünk normálisan a faluba, itt egy ismeretlen úton kell ereszkedni a falu felé, mert a hátoldalról másztunk föl. De a második próbálkozásnál már biztosra mentünk, és láttuk, hogy a mászás maga nem annyira vészes, és bivakcuccal együtt másztunk. Bivakoltunk is együtt a csúcsgerincen, meg utána ereszkedés után még lenne a túloldalon is ilyen hóbarlangba. Gyakorlatilag egy este leértünk a faluba, és másnap reggel ment a buszunk a reptérre. Ki volt élezve a túra. A következő kérdésem az lenne, hogy ez, amiket eddig elmondtál, ez ugye nagyon-nagyon kalandos. De gondolom ennek van egy elég nagy, egy másik, egy árnyoldala, egy sötét oldala, hogy el tud menni hónapokra, meg tud tervezni, az azért megviseli egyrészt a szociális kapcsolataidat is, másrészt erre azért így be kell rendezned az életed. Hogy
hogy ez így mennyire érződik, hogy mennyire visel ez meg téged? Vagy tapasztalod egyáltalán ezt, mert lehet, hogy maga a feltételezés is téves? Én annyira nem tapasztalom ezt, meg azért ezek a túrák így ilyen 2-3 évente volt egy ilyen nagyobb túra, mondjuk egy Yosemite, vagy Patagónia, vagy ilyesmi. Azért ez nem arról van szó, hogy tavaszi és őszi szezonban is 2-3 hónap, meg így folyamatosan. Tehát nem is tudom, 2005-ben voltunk Yosemite-be először így mászni. Nem volt túl nagy túrám, 2008-ban voltunk, utána Patagóniában, 2010, utána 13-14 talán, meg 16, tehát hogy azért ezek így. És akkor többibe így a családot is be tudod vonni? Hát tehát, többiben egy feleségem is mászik. Igen. Feleségem is mászik, akkor mászunk együtt egy csomót. Nyilván, amikor ott van az ember, akkor hiányzik a család, meg gyerekek, de amikor meg nincs ott, akkor meg az hiányzik. Tehát, hogy... És ez egyébként nem rontja a teljesítményedet? Ez a fajta hiány, vagy ez nem tesz beléd egy szorongást? Nem beléd beszélni akarom, hanem mondjuk így magamból kiindulva. Nekem van időszak, amikor rontja a teljesítményemet az, hogy mondjuk a gyerekemre gondolok, aki mondjuk otthon van, én meg itt vagyok így messze mindentől, és nem akarok itt lenni, hanem haza akarok menni. Érdekes. Talán hiányt nem. Kicsit így abból adódóan, hogy hosszú időt készül az ember egy ilyen túrára, így fejben, azért tudja, hogy ez lesz. És tudja, hogy ez egy véges dolog, hogy most 1,5 hónap, és akkor. Tehát én nem szoktam ezeket így túlélni egyik irányba se, hogy jaj. Ez ilyen, őket nem tudom vinni. Oké, hát abszolút elfogadom. Meg hát tényleg nem olyan sűrű ez. Tehát. És mennyire öncélú a mászás? A te mászásaid mennyire öncélúak? Mennyire látod ebben a teljesítményt, a sportértéket? Ugye látjuk azt, hogy a mászás világában is egyre inkább jön be az, hogy sportértéke legyen egy mászásnak. Ez téged, illetve a te teljesítményeidet mennyire határozza meg? Én inkább nem a fizikális sportértékét látom ezeknek feltétlenül, hanem ez egy ilyen, amit én szeretek benne, meg amiért ezeket ugyan nagyon sokat sportmásztam, meg mondjuk azt, hogy magas színvonalon. Ezeket az ágát, vagy az alpesi mászást, azt alacsonyabb színvonalon űzöm, mert nem csinálom annyit, meg nincs is annyi lehetőségem. Viszont sokkal jobban szeretem az összetettsége miatt. Tehát nem tisztán a sportértéke érdekel, hogy most az 1000 méter szintet hány óra alatt tettük meg, hanem itt az időjárás, a felszerelés, előre kitalálni, hogy mit visz az ember. Most volt olyan túra, ahol már kitaláltuk, hogy gyakorlatilag hálózsákot nem viszünk, mert azért sokszor van olyan, hogy úgy adódik, hogy itt nem is fogunk bivakolni, hanem inkább mászunk éjjel-nappal. Bivak sátrat vittünk, meg ilyen pehelynadrágot inkább, mármint egy műszálas pehelynadrágot, meg pehelykabát úgy is van az embernél, abba lehet aludni a sátorba. Hálózsákkal semmi más nem tudsz csinálni, hát rossz idő van, akkor is hálózsákba egy helybe tudsz lenni, nem tudsz menekülni lefelé. Úgyhogy van folyamatosan egy ilyen probléma megoldó része ennek, ami egy összetett probléma megoldó része, hogy ezt biztonsággal tudja csinálni az ember, relatíve biztonsággal, hogy ne délutánra olvadásra érjen azokra a részekre, ahol kőhullás veszélye nagyobb, stb. Ami sportmászásban, boulderezésben egyáltalán nincs meg. Hát itt meghallgatod az időjárás jelentést, hát jó, kimegyek délután, rápróbálok, és ennyi. Tehát így sok összetevője nincs. Van egy cipőd, nem variálsz, hogy most a legutóbbi túránkon az egyik mászást én gyakorlatilag egy ilyen beszálló cipőben másztam végig, úgyhogy jégmászás is volt. De volt oka, tehát ki volt találva a rendszer, mert áthajló ilyen 6C-s repedéseket kellett közben mászni sziklán, 800 méter sziklamászás volt benne, és gyakorlatilag az alatt a másodmászó kellett, hogy vigye az összes
egyéb felszerelést. És a 2 bakancs, 2 hágóval, sékcsákányok, minden egy hátizsákba gyakorlatilag lehetetlenné tették a normális mászást másodba. És hát ennek az lett a vége, hogy akkor csak beszállócipő. És az, ahogy sikerült mászni? Hát kötözős hágóvassal. Kiadta. Norvégoktól értek és néztek furcsán, de kiadta. Mi megmásztuk, ők meg nem. Tehát, hogy ugyanazt az utat. Jó. Tehát folyamatosan van benne egy ilyen kis... Tehát te a stratégiát látod benne, akkor hát jól a stratégia, értem. meg egyik percre a másikra ott menet közben is van egy ilyen probléma megoldás. Mai magyar mászó élettel kapcsolatban így mi a meglátásod? Te ezt most így hogy látod? Ugye te már azért, hogy mondjam, évek óta figyelheted, azt gondolom, hogy ezeknek a változásait most így azért eléggé forrong talán az egész mászóvilág itt Magyarországon. Ilyen egész nagy változások vannak, nagyon sok fiatal nyit erre felé a sport felé. Te ezt hogy látod? Hát én úgy gondolom, hogy ez látszólag egy ilyen veszélyes trend, hogy nagyon sokan elkezdenek műfalon mászni, és akkor nagy lendülettel eljutnak Sziklára, és meg már, nem tudom, már menjünk Dolomitokba, meg ide-oda-amoda. De ez óhatatlan, tehát ha egyszerűen elkezd népszerűsödni egy sport, akkor mindig a legegyszerűbb, városban leginkább elérhető része kezd népszerűsödni, és nem feltétlenül tanulják meg azt az emberek, hogy a többi részét azt még máshogy kéne kezelni, és nem tudom, hogy erre gondoltál-e, hogy így nagyon... Nem tudom, mert most nem tudom, hogy mire gondolsz, úgyhogy akartak is kérni, hogy ezt fejtsed ki. Hát arra, hogy már ha csak műfalról róka egyre kimennek emberek, és meg kimennek bulderezni valahova, és nem fogják fel, hogy nem az egy beszivacs van alattuk, mint a bulderfalaknál, hanem itt leraktak egy crashpadet, és igen, annak mellé lehet esni. Ja, hogy te ebben a baleset veszélyt látod? Hát azt, hogy nagy a lendület. Tehát pikpak már ilyen pirosat mászok a műfalon, az nem azt jelenti, hogy pirosat fogok mászni kint is, és ugyanolyan biztonságban, mert ez nem fog megtörténni, meg kint nem lesznek színjelzések a fogásokon, hanem meg kell találni a fogást, és akkor furcsálják, hogy hát nincs lépés a sziklán, de hát még sokkal több van, mint a műfalon. Ez szerintem ez egy ilyen egy veszélyes, negatív velejárója ennek a népszerűségnek. Mindezek tudatában te mit ajánlanál egyébként azoknak, akik most szeretnének elkezdeni sziklán vagy hegyen mászni? Megy egyesületbe, vagy keressen vagy pajtást, aki már mászik? Vagy... Nem, mert azt ki tudja, hogy mászik. Az oktató is ki tudja, hogy oktatja. Tanfolyamot végezzen. Azért nagy részt, akik oktatnak, ott már azért nagyon nagy baj nem lehet, ha elvégzik az emberek a tanfolyamokat. Illetve, ha nem tudom, mennyire, ezt nem tudom, az tök jó lenne, ha elmennének egy ilyen egyesületekbe, akik régi hegymászó egyesületek, és akkor ott biztos, hogy van tapasztalat, mennek együtt túrákra, van tanfolyam is jellemzően. De nem tudom, hogy ezek a nagy tömegek, ezek akarnak-e egyesületi tagok lenni. Tehát én inkább azt látom, hogy mondjuk tanfolyamot még elvégeznének, de nem feltétlenül, hogy járnának egyesületbe. Ezt csak én gondolom. És hát óhatatlanul, ha kimennek sziklára, akkor egy kicsit visszább kell venni az agarakból, és egy kicsit hátulra így ránézni az egészre, hogy ez most nem az, ami eddig volt a teremben. Ezt a kérdést, tehát ez, hogy te azt gondolod, hogy ez egy veszélyt rejt magába, most kicsit így átformálnám feléd, mert hogy ezt a kérdést mindenkinek föltesszük, ezt írtam is neked, hogy ugye folyamatosan a hegymászók, sziklamászók felé megfogalmazódik a vád, hogy öncélú és veszélyes és szükségtelen veszélynek teszik ki magukat, illetve fájdalmat okoznak mondjuk a családjuknak, vagy bárkinek egy elkerülhető veszteséggel. Erre szerinted kell válaszolni, és ha igen, akkor mi lenne a te válaszod? Én erre olyasmi választ tudnék adni, hogy egyrészt
Szerintem az emberben benne van valahol az ősi ilyen külső körülmény, hogy az élet az veszélyes. Tehát ez megvan mindenkiben, vagy az emberek nagy részében, hogy itt küzdeni kell az életért, ez így megmaradt régről. És én úgy gondolom, hogy nem csak az extrém sportokkal, de nem tudom, akik tőzsdézik, a vállalkozás, egy csomó mindennel ezt a fajta, mondjuk azt, hogy ösztönös veszélyigényt, most így furán fogalmazva, elégítik ki az emberek a kártyázással, nem tudom, mindennel, ami ilyesmi lehet. És a mai steril, biztonságos társadalom, ez meg teljesen ez ellen dolgozik, hogy mindenki biztonságban van, mindene megvan, viszont ez valahogy mégsem működik. Tehát egy csomó ilyen lelki, meg egyéb betegség fakad abból, hogy így nyugalom van valójában, szerintem. És ilyen értelemben gyakorlatilag most aki tőzsdézik, aki vállalkozik, aki egy picit gyorsabban vezet, vagy most Balaton átúszásnál is, ha rosszul vagy, nem, hiába van ott annyi hajó, nem biztos, hogy kimentenek azonnal. Tehát Balaton átúszás nélkül is le lehetne élni az életet. Kerékpároznak, veszélyes. Tehát ezt sok mindenkire lehetne mondani, viszont az, hogy most bebukta a vállalkozását, és ezért tönkrement a házassága, stb., ez nem egy olyan látványos kudarc, mint egy hegymászó baleset. Tehát én nem feltétlenül, nyilván mindent lehet eszetlenül is csinálni, de ha valaki átgondoltan műveli ezeket a veszélyesnek tűnő dolgokat, és tehát nyilván nem a veszély miatt csináljuk. Tehát, hogy nem az a lényege, hogy itt most hüde. Én kifejezetten nem szeretek félni, tehát, hogy ez nem az a típus vagyok, aki esik el az utakba, mert nem fél tőle. Mondod, mert ez amúgy kérdésem lesz majd, hogy mennyire szeretsz félni. Tehát én nagyon nem. Tehát, jó, akkor mondom is. Tehát, jó. Hogy ezek a félelmek, amik vannak vagy nincsenek, feltételezem, hogy az elején voltak, és feltételezem, hogy mondjuk főleg ipari alpinban dolgozol, akkor ezek azért, hát nem azt állítom, hogy elmúlhattak, de hogy gondolom a határ azért minden irányba kijebb tolódott. Ez mennyire korlátozza a te mozgásodat, illetve a mászásodat? Hát magát a mászásomat úgy nem korlátozza, hogy már elég jól be tudom lőni, hogy ne menjek túl a határon maga a mászás során. Ne vállaljam túl magam. Van, amikor előfordul, de azért próbálom kerülni, mert hogy nem szeretek félni. Viszont, ez összetett. Szóval abból adódóan nagyon sokfélét mászok, meg mindenkinek ezt szoktam ajánlani, hogy ha elkezdenek mászni, akkor menjenek sok különböző kőre, homokköveken is vannak, nem horrorutak, nagyon jó. Jó, ezt nem hiszem el, de... De. Könnyű 3-as, 4-es mászások, ami nem úgy 3-as, 4-es, mint a Dolomitokban, hogy minden omlik, hanem szép gömbölyű formákon, nagy homokkorákat meg lehet kötni, biztonságos, könnyű mászások, de meg kell tapasztalni azt is, gránitot is, mindenféle mászást, és ebből adódóan, ha sokfele tapasztal az ember mászást, akár téli Tátra, lehet könnyűeket mászni ott is, alacsony Tátrában is, mindenhol, akkor idővel megjön egy olyan önbizalom, meg egy olyan tapasztalat, hogy be fogja tudni lőni az ember, hogy mit vállal be, és ne kerüljön olyan szituációba, ahol egyszer csak már 5 méterre van a köztes fölött, és most se föl, se le. Tehát így gyakorlatilag így leegyszerűsítve ez az, amit el kell kerülni, amikor fizikailag nem tudod megoldani a problémákat. Tehát, hogy neked van még olyan, hogy félsz beleesni a köztesbe például? Abszolút. Tényleg? Ezt nem azt hittem, hogy ez így elmúlt. Én sokkal félősebb vagyok, mint sokan mások. Tehát
én abszolút. Tehát akkor te nem vallod ezt az irányvonalat, hogy így a szinteden, meg a szinted fölött kell mászni, és sokat potyogni, és akkor... Hát én sportmászásba vallanám, vagy szóval irigylem azokat, akik így esnek, kelnek, és nem gond. De azt is tudom, hogy nem az, hogy ebben nőttem bele, de én szeretem, abban viszonylag jó vagyok, hogy mondjuk biztonságos körülmények között felső biztosítással betanulok egy mozgássort, és ha tudom, hogy megy, akkor azt elölbe is meg tudom mászni. Tehát ott már nem lesz félelem. De ez a tudom, hogy megy, ezt már nagyon ki tudom tolni a határ felé, hogy lehet, hogy még felső biztosítással se sikerült egybe, de tudom, hogy menni fog. Tehát ez nem olyan, hogy begyakorolom éveken keresztül, és már pótsúlya, meg mindennel megy, hanem be tudom lőni, hogy jó, ez sikerülni fog, és akkor már oda tudom tenni magam. Az a kis plusz, hogy előmászásba sikerülni fog, az már rátesz annyit, hogy annak ellenére, hogy eddig még nem tudtam megcsinálni, akkor megcsinálom. Aha. De ehhez nyilván kellett a sok év tapasztalat, meg amit mondok mindig, hogy nagyon sok felé kell mászni, és sokfajta mászó stílust megtanulni, vagy megtapasztalni, és akkor már úgy látja, hogyha on-site mászik az ember első próbálkozásra, akkor is látja maga előtt a dolgokat, hogy meg tudja, hogy mondjuk azért a fokozatért biztos, hogy meg fogom tudni oldani. Hát ez így nagyon ilyen békésnek hangzik, viszont azért opponáljuk ezt azzal, hogy neked azért elég nehéz szólómászásaid is voltak. Így, az akkor hogy adta ki? Bocsánat, módosítom, módon, hosszú és nehéz. Érdekes módon a szólómászásnál nem merül fel az a félelem, mint előmászásnál, hogy itt leeshet az ember, mert tudja, hogy akkor nem eshet le. De tényleg. Tehát, hogy nincs olyan, ha jól csinálja az ember, akkor nincs olyan para, hogy jó, itt leeshetek, mert ez fel sem merül. És ennek, amit az elején, az interjú elején mondtam, hogy mi úgy kezdtünk el mászni, hogy nem esünk, gyakorlatilag az összes mászó tudásom az úgy alakult ki, hogy nem megyek bele olyan mozdulatokba, ami annyira bizonytalan legyen, vagy nem fogok felugrani egy fogásra, amire nem látom, hogy milyen, vagy szóval ilyesmik. Kötél nélkül nyilván, vagy szóval veszélyes szituációba. Persze nyilván előfordulhatnának olyan dolgok, hogy most nehogy Isten kitörik valami, vagy bármi előfordulhat. De ilyen körülmények között máshogy is mozog az ember, meg nem tudom, nem tavasszal megyünk szólózni a hegyekbe például, hanem szezon végén. Tehát, hogy így mindent megtesz érte az ember, hogy ezt biztonságosan csinálja, és azokkal a tapasztalatokkal a háta mögött, hogy akik egyébként lehet, hogy csodálkoznak a szólómászásokon, egyébként elmennek a Tátrába alpin mászni, vagy nyáron alpes hídsziklát mászni, és simán naponta előfordul náluk 5-6 méteres köztes táv, mert előfordul, úgyhogy párkányra esnének, azt gyakorlatilag már vehetjük szólómászásnak. Tehát... Jó, de még egyszer hangsúlyozom, hogy hosszú és nehéz utakat. Nem tudom, hogy így mondanál egy én csak ilyet. Arra akarok kiukadni, hogy nincs olyan nagy határ így az alpesi mászásban a kötél nélkül mászás és a kötéllel való mászás között sokszor ez így elmosódik azért köztem. Most nem tudom fejbe, de talán 6B vagy 6C-t másztál, tehát szólóban így több 100 méteren, nem? Hát a Pittsbuddy-ra másztam a Cassint. Aha, az... Hát 6A plusz talán. Aha. Jó, ez se könnyű, tehát... Hát ez... És az hogy jött? Mondjuk vittél magad a kötelet, gondolom ereszkedni majd? Abban a kényelmes helyzetben voltam. Az volt a terv, de abban a kényelmes helyzetben voltam, hogy a Láng Bencével mentem együtt, aki az északi gerincet mászta kötél nélkül. Ez egy jóval könnyebb út, viszont azon megy lefel az ereszkedés, és ő vitt magával kötelet. És azzal az egy fél kötéllel ereszkedtünk le.
Hát fönn találkoztunk, és akkor úgy leereszkedtünk. És ez is olyan volt, amire úgy így felkészültél, így hónapokkal előre, vagy ez így jött, hogy de jó ötlet lenne, menjünk el, másszuk meg szólóra. Nem nagyon készültem rá. Úgy terve volt, hogy azt úgy meg szeretném csinálni, meg az úgy felmerült, hogy ez úgy jó. Megint csak ugye voltak rajta híres szólómászások, az úgy tetszett. Kicsit egyébként a Zodiacra visszatérve a Kapitányos útra, azt a Charlie Porter szólóban nyitott a kötéle egyébként első megmászóként. Tehát az is így volt egy ilyen történelmi hozzáadott érték, hogy akkor én is megpróbálom szólóba. Na mindegy, a Babylon abban az évben egyébként a Gozony Gergővel másztuk a Fist a Marmoládára, ami egy jó nehéz alpesi út, ott falban is aludtunk, az úgy elég jól ment. Illetve a Tátrában azt hiszem ugyanakkor másztam át szabadon a PP-t is, tehát így ebben az alpesi világban akkor így jól mozogtam. Nem egyáltalán nem volt idegen a feladat. Hogy de hogy az utat nem ismerted meg a... Nem. Tehát, hogy ez akkor teljesen váratlan volt. És volt benne egyébként olyan szituáció, ami így meglepett, hogy húha, most így csinálni kéne valamit? Nem. Akár föntbivakoltunk közel, de így is kerültek be elém partik, és ilyen vicces szituációk voltak. Egyébként a hatás rész az nem volt nehéz. Alatta, amiket nem is adnak, vagy lehet, hogy azt is határa adják, alatta ilyen fura traverzes, még az út első harmadában vannak ilyen furcsa traverzes hosszok, vagy egy-két hossz, és abban voltak olyan kényelmetlen szituációk, hogy kicsit nedves volt néhol, és ilyen aláfogásokat kellett húzni és taposni a falat. Az olyan kötél nélkül az olyan rosszul és ott nem veszi ki magát. Tehát, hogy ott hogy tudtad a pszichédet uralni, hogy ne izzadjon a tenyered? Hát azért úgy ilyenkor így biztosabban mászik az ember, tehát inkább jobban befele tolja a lépést, stb. Ilyen szituációban. Ott volt egy olyan vicces szitu, hogy két parti volt előttem egy standba, és egy elölmászó indult el, és egy kis párkányon ott megálltam mellettük, de hát beülő volt rajtam, ugye ereszkedni is kellett, meg ha bármi gond van, most eltalál egy kő, vagy nem tudom, akkor legalább valamit tudjak csinálni, hogy néhány heveder volt rajtam. És ott áldogáltam mellettük, így beszélgettünk, és hát nem látták, hogy rajtam nincs kötél. És amikor a második partinak is elindult az elölmászója, akkor mondtam, hogy akkor én elindulok, és így akkor mi? És akkor volt egy ilyen vicces beszélgetés, ugye, hogy erre nem gondoltak. Azt hitték, hogy elölmászok, most én elölmászok, és akkor majd... Igen, szerintem így viszonylag ritkán látunk ilyet így a hegyekben egyébként. Hát úgy jól elbeszélgettem velük. Jó, oké. Akkor nem féltél. Nem, szerintem, ha ilyenkor fél az ember, az már rég rossz. Tehát így nem, ha tudnám, hogy félnék, akkor el se indulnék, mert ez nem jó. Nem azért megyek oda. És felszabadít egyébként ez a mászás? Tehát, hogy miután egy ilyet, mert hogy ezek azért nagy dolgok, azt gondolom, vagy ilyen nagy lépések, tehát, hogy ettől kapsz egy olyan többletet, ami így... Én igazándiból ezt így nem gondoltam olyan nagy dolognak. Hogy utólag mondták, hogy az Alpok egyik nagy északi fala, még tudom én. Hát most ezt nem is kezeltem olyan északi falnak egyébként. Hát most egy ilyen hosszú hétvégre kimentünk a Bencével, és így másztunk egyet. Tehát. Ami felszabadít, meg jó érzés, az így gyorsan mozogni egy ilyen hegyen. Tehát, hogy így, nem is tudom, délben már bőven ereszkedtünk lefelé. És nem is tudom hány, 800 méter az út. Tehát, hogy... Igen, az akkor jó tempó. Tehát, hogy, de hát ugye nem siettem, csak hát ugye, ha végigmászik az ember, nem standol, nem köztes. Ja, igen, akkor ez ilyen. Mindig amúgy a standolás biztosít, ezek lesznek az idő. Igen. Tehát az nagyon jó érzés, hogy haladós. Akár erre, akár következő mászásokra, vagy bármire, ilyen valamilyen edzésmódszert követsz-e,
Vagy csinálsz-e valamilyen edzést, vagy te csak úgy mászol? Hát, Hogy építed föl magad? Patagónia túrákra ott azért így fizikálisan igénybe veszi az embert, ezek a felcuccolások, ezekre azért szoktam. Volt, amikor például nem volt sok időm, de egy konditeremben evezőpadon készültem, így egész testre ilyen kicsit így bivaj legyen az ember, és akkor majd ott helyben az úgy alakul jól. Egyébként jozemites mászásra is, ha kérdezik, akkor ezt szoktam ajánlani, hogy úgyse tudsz felkészülni a repedésmászásra itthon, hanem úgy fizikálisan edze föl magát az ember, és akkor a bemelegítő napokon, akár heteken ott rá tudja alakítani az izomzatát arra a fajta mászásra. De ha nincs mit ráalakítani, akkor az gond, mert az nem épül föl annyi idő alatt. De leginkább így ösztönösen, tehát nem nagyon szoktam, nincs ilyen. Tehát csak annyi, hogy nagyon... mászással edzel. Igen. Nagy részt. Az ilyen régi iskola. Régi iskola. Nyilván azért boulderfalnál van, hogy lógok peremeken, meg mit tudom, de nem ilyen felépített edzésterv szerint. Illetve az érdekes, hogy régen kitaláltam magamnak egy olyan edzés módszert, hogy egy valamilyen boulderfalon áthajló falnál 2 fogást megfog az ember, és 10 számolásig lóg rajta, leteszi a lábát, egyik kezét arrébb teszi egy másikra, megint 10 számolásig lóg. És gyakorlatilag évekre rá bejött a köztudatba egy 7-3-azás nevű edzésmódszer, amikor peremen 7 másodpercig lógnak, 3 másodperc pihenő, még 7 másodperc lógás, ameddig tudják. Gyakorlatilag én ugyanezt csináltam, csak ugye más pozíciókban is, tehát még valahogy ez így alakult, hogy ez nagyon jót tett így erőálló képességre. És érdekes, ez csak egy ilyen sztori, hogy pont egy 10-ig számoltam, az kb. 7 másodperc, tehát pont ugyanazt csináltam, mint amit később kitaláltam. A végén gyorsabban számolsz 10-ig, mint az edzés elején. Hát, de akkor már nagyon lefárad az ember. És és akkor semmilyen futás, meg hasonlók? Hát, mostanában érzem azt, hogy már ettől a mászójelekre tempóval felgyaloglás, meg így a munkába is azért sokat mászkálok a városba ide-oda, ezek már nem adják meg annyira, mint fiatalabb koromban, hogy volt egy ilyen általános kondim. Most már, ha azért tervezek még talán még egy Patagóniát, meg egy Josemitet, meg ezt-azt, akkor azok előtt azért rá kell készülnöm, mert már nem jön úgy. Sajnos. Milyen terveid vannak még, ha ez így publikus, vagy megosztható, vagy média nyilvános? Hát Patagóniában vannak konkrét terveink, de ott megint csak az itt nagyon időjárás függő. Egy nagyon szép csúcson a Cerro Torre mellett az Eggel, amit még nem másztunk. Jó lenne arra valahogy fölmászni. Illetve a Fitzroy mellett van a Poinsano, balra tőle ide jellemzően a képeken, szép csúcsos sziklacsúcs, ami csak a normál utat tervezzük rá, ez egyáltalán nem nehéz, csak maga a csúcson nem voltunk még, meg szép. Tehát, hogy az ilyen semmi extra. Yosemitben is vannak tervek, de semmi nagy ívű. Eddig minden, amit elmondtál, elég nagy ívű, de nyilván ez megközelítés kérdés. Azt mondom, hogy honnan olvassuk ugyanezt. Jó. Én elfelejtettem ezt a kérdést, úgyhogy így visszaszaladtunk gyorsan, mert beszéltünk, hogy neked amúgy elküldtem, csak elfelejtettem feltenni. Elnézést kérek. És ez egy tök izgalmas kérdés, hogy neked így az extrém magas hegyi mászások azok, amik így kimaradtak. Ennek mi az oka és mi a véleményed erről? Számos nagyon egyszerű prózai oka van, persze más is. Nyilván anyagi kérdés is. Sose voltam olyan, aki így nagyon tudna szponzor után menni, meg így próbálna eladni magát. És úgy érzem, hogy ahhoz a kategóriához már erre lenne szükség. De ugyanakkor azt a fajta mászást, amit ha itt a 8000-esekre gondolunk, ilyen normálutas 8000-esekre, az én eleve nem hívom mászásnak, mert ezek magashegyi trekkingek gyakorlatilag. És hiába egyes expedíciósaink mindig úgy állították be, hogy ők ott tisztán másznak, a lehető legtisztábban ahhoz képest, hogy ez ilyen normálutas mászás, de hát a tiszta mászás
a tiszta szó az nem kompromisszumképes. Tehát azt én nem tartom tisztának, hogyha pótlagos oxigént használó serpákat fizetek meg azért, hogy felrakják a fix köteleket, és azon én felhúzogatom magam. Tehát ez lehet egy erős vélemény, de ez nem mászás számomra. Tehát akkor nem én másztam föl, hanem én felhúztam magam a kötéllel a hegyre. Mert gondolom ott már inkább a test és a psziché küzdelme az, ami megjelenik abban a magasságban. Hát én értem, csak ugye abban a típusú mászásban is az összetettséget tetszene, hogy akkor oldjuk meg magunk. De gyakorlatilag ezt normál úton ugye meg se lehet tenni, mert ugye eleve szezonban kikötelezik az utakat, és köteles vagy kifizetni azért a pénzt, és idézőjelben köteles vagy nem mászni, hanem kötélen húzogatni magad fölfelé. Ez egy ilyen szóhasználat, hogy ott másznak az emberek, nem mászik ott senki. Ez nem hegymászás szerintem. De ezt gondolom nem érted azokra mondjuk új útnyitásokra, mint amiket az urukóék. Az teljesen más, persze. Az megint más. Csak ahhoz, hogy oda eljusson az ember, hogy ilyen körülmények között önállóan működjön, kipróbálja magát, megszerezze azt a fajta tapasztalatot, és ezáltal önbizalmat, hogy neki tudjon menni egy ilyen 8000-esnek úgy, hogy új utat mászik, vagy nem normál utat mászik, saját maga, hogyha kell, akkor maga fix kötelezi ki az utat, mert az is egy dolog. Tehát nem feltétlenül, még az is értékes mászás, hogyha magának építik ki azért, hogy föl mondjuk táborokat építsen ki. Persze azért az én szívemhez nyilván az alpesi jellegű mászás állna ilyen körülmények között is legközelebb. Hát abba gyakorlatilag annyit kellene investálni, amennyit nekem nem ér meg. Hozzátéve azt, hogy itt óhatatlanul ezeken a hegyeken azért nem jelentkezik úgy a mászás, mint amit mi szeretünk benne. Tehát ez nem egy ilyen, nincs maga az, hogy most peremeket fogunk és mászunk a sziklafalon. Tehát még a legnehezebb utakban sem ez van, mert azok a körülmények között már ezt nem tudod megtenni, hanem akkor ott mesterségesen másznak. És hát persze sajnálom, hogy ugye mindenhol a világon, de azért Magyarországon nagy részt ez az, amit el lehet adni. Tehát a 8000-es ja, abszolút mászás. Ez a média képes jelenleg. És tényleg azért az emberek ezt nem fogják fel, hogy amit nem tudom, itt ilyen 2 méteres tömbökön másznak a srácok így ilyen barlangokba, az messze túlmutat az összes 8000-es mászáson teljesítménybe. Tehát azok a nehéz boulderek, amit másznak, az egyszerűen sportértékben nagyobb, mint bármelyik 8000-es mászásunk, beleértve a Zsoltnak a szólóit, vagy bármit. De ezt nem fogjuk tudni elmagyarázni a nagy tömegeknek, de hozzá kell tenni, hogy mondjuk Nagy-Britanniában se lehet ezt elmagyarázni, azért ezt nehéz átadni. Gondolom ez azért mászókörökben is egy vitatott kérdés lenne, tehát hogy így ezért pro-kontra lehetne vitatkozni ezen. Hát igazándiból ez már nem, mert az adott szakágnak a világszínvonalát megnézzük, és hogy amit a 8000-eseken mi művelünk, az így a max. A 70-es évek a 8000-es világában, tehát ott tartunk most magyarként. Ez ma már sehol nincs. De ez egyébként véleményed szerint nem inkább financiális kérdés? Hát nem. Mert az a helyzet, hogy ha megnézzük azokat, akik most, nem feltétlenül, most ne csak 8000-esről beszélünk, de mondjuk 7000 méter fölött komolyakat másznak, azok komoly mászok tengerszinten is. Most nincs olyan 8000-es mászónk, aki komoly mászó lenne tengerszinten. És ebből adódóan nem is tudnak, ott fönn se tudnak mászni nehezet, hogyha itt lenn nem tudnak. Ezért csak a normál utakon megy a Nagyon-nagyon érdekes, hogy a Bub Feri ugyanezt mondta nekem, hogy szerinte akkor lesz erős egy hegymászó, hogyha tengerszinten is erőseket tud mászni sziklán. Hát és persze. akkor te hoztad ezt a véleményt. Hát
De erre mondom, hogy ők ott fönn nem másznak, tehát ezek nem mászások. Tehát itt nem történik mászás, tehát ami technikailag ők ott fönt csinálnak, az ilyen, nem tudom, Mont Blanc normál út, meg ilyesmi, ezek túraútvonalak, magashegyi trekking, mondjuk. Sajnos itt tartunk. Jó, hát akkor nagyon szépen köszönöm, hogy beszélgettél. Én köszönöm a lehetőséget. Hát akkor sok sikert a továbbiakhoz. Köszi. Kíváncsi leszek. Köszönöm. She's a itty bitty spider with a itty bitty ladder and a straight jacket round her waist. When she gets a bite, you better run, you better hide, better prove that you're not worth the chase. Yeah, she might be pretty, but I promise it gets scary. Once she wants your daddy and she finds out where you live. Creeping in the shadows, eating poisoned apples. She's nothing like you ever seen. Her mood goes up and down and round and round, and ain't no telling what she might do next. 'Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just